Montázs Kránitz Laura Terápia című válogatásából. Őszi dekadencia hangulat. Homályba költözött a nap. Az éjszaka csendjét a reggel sem feletteti. Hiánycsókok hegedű húrján birkad. Áruhás angyalok reggeli fényébe öltözik a hajnal. Mit rejt a holnap? A gyász, a lehelet árnya fekete. Szivárvány színű földi jelenség, dallamtalan az éj. Hosszantartó némaság. Az öntudat elfakult fénye színekre bomlott, az est csendjében levethetem a mát. Érett gesztenyék koppannak, halálszele. Hallgatok. Az állandóság megszakítás nélküli őrzője lennék. Vajon hogy tegyem, hogy ne legyek áldozat, mikor a szerelem áthajlik ölelő karod peremén? Látod, szerelmem, valahol ott maradtak az érzések, talán mögöttem. Emlékeimre támaszkodva kapaszkodom, ma rád áldoztam 10 sort. Imbolygó fényeket manipulál a szembekötősdi, te csak áltasd magad. Eldobtál mindent, teletömtett szádat hazug vágyakkal. Szavaink ízes párlata elveszett. Kegyvesztett tegnapok gyűjtője, temető, szétporlatt életed. Ha visszanézek, én már nem látok semmit, nem állott senki, mi ketten függhetünk a végtelen fogasán, addig létezünk. Éveink emléke miért lett hidegkék? Hiányzik, aki voltál. Nem akivé váltál, ez több, mint azonosság. Mégis leválasztom rólad. Nekem te voltál a minden. Nekem te voltál a jelen. Nekem te voltál az Isten. Arcot ketté vágtam, mikor képedbe vágtam. Miért? A mindenható. Nekem te voltál a jelen, a mindenható. Lépteid nyoma már sehol sem látható. Túléltem. Állandó jelenléted a mindennapokba áramlik. Tudom, ez sok a felejtéshez, mert ez nem múlik. Rám telepedett. Lehetne egy szó a befejezés, vagy a kezdet. Már csak az emléked szeretem, a valóságod múltját, vonzásod, mely messziről is átitat. Hiányok uralnak, lépéseit, ha felém közelítenek, ez már szerelemtudat, mi éltet. Minden hozzád írott szóban ott egy áhang, a vágy, a lágy, a mámor. Vers és mégis zene, mely átfog. Hozzád nőttek az éveim, elvakít a fénytelenség, vonzódnék, légüres a tér. Vártalak, oldásként, hogy szabaduljak jégbilincsbe kattant lelkem fogságából. Nem úgy érkeztél, mint máskor. Tavasz álmodtam, átmenetté váltál, mint az élet. Virágszírmon táncoló, fényben nyújtózó, életkedv borzoló, csupa ó. S kérdem, hová lett a 4 évszak? Vivaldi zenéje némi elégtétel. Rád gondolok mindig, bár lassan csendesülnek a szavak, egymás mellé támaszkodva egy utolsó mondat reményével felsorakoznak, és próbálom összerakni, hogy vajon létezik, megmozdul, oldószer nélkül bármi. Meggondolatlan tangó. Újra vágytam rád, ez nem jó. Lépésed megint közelít, már megtört a ritmus. Angyalnak véled az ördög képét, megkövezed önszántadból a pokol szintjét. Ne ítélkezz, ma mindenki menekül, az élet kevésbé az, ami. Lehetetlen színekben hiába valami. Ne legyél megbántva, ha meddő a szolgálat, az önzetlen cselekedet állandó kockázat. Ha nem tetszik semmi, válthatsz. Új klubod neve legyen a látszat. Most így jó, a megtalált pillanat ölében, örök lebegés valami felett és valami felé.
A magam csendjébe térek, átölelem a teljességem, álomba merül a lélek, a test követi a létet. Azt mondtam, így jó, tévedtem. Egyszer, ha majd vége, hagyom, életemet fellapozom, tudatom magára hagyva átkelek a túlsó partra. Aranyárat tagsála még menthető, jöjjön el a hátha és a ki tudja, legyen minden a bizodalmak légyottja, sorsom melletted nehezék. Most nem látok mást, csak feketét. A közöny áltaton toporog, karjában semmi mocorog, a csend félelme, fekete függöny mögé menekül. Zárt ajtók, ablakok, oxigénhiányos állapot. Nincs menedék, nincs oltalom. Önállítás minden malaszt, zárt világod magadba tapaszt. Mennyi szeretett madár ebben el az égen. Hazug világ, hazug vakolatok potyognak. Egy szó a sivatagban nem lehet oázis. Nem tudom, hol borult fel az egyensúly. Ha soha nem érted, mi a lényeg, így el nem érlek, hát mondd meg nekem, mi a megoldás. Az idő töpreng. Az elfogyott türelem valahol ott ragadt, mint a kikényszerített akarat, elfakult összefüggések ellenszéruma. A tömeg zaklatott, nincs megfelelő frekvencia, az éterben sok a hullámvadász, és kevés a jól hangolt zongora. Először üldözünk, letörjük szárnyad, majd visszavárunk, gyógyítjuk, hogy játszhass. Esik az eső, nem sokára virrad, bizonytalan a holnap. Zsibbat hajnalok, a ködben angyalok, emlékfüstös illúziók, szétesett látomás. Egy csendes éjjel egy eléggé esélyes egyén írt egy teleregényt, melynek címe a 2 esély. Avagy a 2-es éj. Relikviák. Átölellek, veled lélegzem. Te tudod a titkot. A túlvilág pecsétjét már feltörted. Karját 2 szatyor húzta a mélybe, nem volt semmi felemelő az életében. Anyám lassú léptekkel ballagott haza, férje elhagyta. Anyámnak üres az otthona. Siratom emlékét, fájlalom nem létét, engem kigyászol majd. Apám fekszik a szobában, már nincs semmi a jogában, a plafonra mered egyre, talán anyám lelkét látja benne. Most online élek, több a maszk, mint az ember. Az ünnep is hétköznapi séma, méltóságunk patináján szaporodik a rosta. Szürke, rideg és kopár a táj. Jó, hogy nincs jó kedvem. Magamra vettem minden terhem, és cipelem mióta. És eljött a reggel, már mindenki oltva, a földi lét véges, gazdagsága oda, létező a teljes átalakulás. Egy hernyónak pillangó a szabadulás, röpül virágról virágra. Ó, micsoda világ van! Nem tagadom, kerülgetem a feladás küszöbét. Kezembe vág a kötcitált a semmi, szememben régóta nem villant tűz. Ajkamra rádermed eltévedt vágyad. Mi az, mi hozzád fűz? Hangod itt hagytad, üresen kong bennem. Húz magadhoz, ez véd. Nélküled fénytelen az én, szimbolikus homály az éj, a reggel foszlány maradék. Emléked által töltekezem. Érthetetlen ez. Olvastam egy őrkényt, 1 percig sem tartott, és a megírt versem a címében elrejtettem.